Telepítés kezdeteként a tel.hu oldalon megkeressük az Ecoline Pro szoftverét. Ezt úgy találjuk meg, hogy ha a termékre rámegyünk, akkor a lapnak az alján lesznek a letöltések. Itt meg lehet találni azt a szoftvert, amivel programozható az eszköz. Letöltjük, majd ezt követően telepítjük. Az Ecoline Pro V3-as szoftverrel megnyitjuk. Itt a modul nyilvántartásban rögtön beírhatjuk ennek a teszteszköznek a adatait. Kapcsolódás előtt beírjuk a moduljelszót, ami alapjelszó 1, 2, 3, 4, majd az USB kapcsolódást választjuk. Ehhez természetesen össze kellett csatlakoznunk a készüléket a USB kábel segítségével. Miután összecsatlakoztunk vele, a beállítások fülön az általános, modulbeállítások általános fülre kattintva látjuk azokat a lehetőségeket, amit be kell állítani ahhoz, hogy működjön. Hát az első és legfontosabb, hogy legyen beütve a PIN kód, illetve legyen beütve egy APN, amin keresztül az adatkapcsolat megvan. Nyilván, hogyha tel-es SIM-kártyát használunk, akkor tel.hu-s APN-t fogjuk használni, ha pedig bármilyen más kártya kerül bele, akkor ahhoz a szolgáltatóhoz szükséges APN-t fogjuk ide beírni, valamint szükséges az, hogy a kártyának a PIN kódját beírjuk hozzá. Fontos, hogy először az olvasásra kattintsunk, ezzel látjuk az aktuális beállításokat, tehát ne írjunk fölül olyan ablakokat, amiket nem szeretnénk cserélni, és ezek után látjuk, hogy a modulban mi az az aktuális beállítás, melyik állapotokat vette már föl a modul előtte. Ügyfélazonosító erre akkor lehet szükség, hogyha távféleti csatlakozást is szeretnénk biztosítani, és be tudjuk állítani a távféleti szervereket is. Itt 2 szervert tudunk beállítani. Ez azért fontos, mert arról volt már szó korábban, hogy mindamellett, hogy a mi telefonunkra fog tudni üzenetet küldeni az eszköz, lehetőség van arra is, hogy távféleti szolgáltatóhoz párhuzamosan elküldje a jelzéseket, és akkor erre egy intézkedés fog történni. A rendszernek a bemeneteit itt tudjuk paraméterezni, ugye ezt is lehetett már látni a videóban korábban, hogy ezekre a bemenetekre lehet rákötni különböző jelzéseket, tehát riasztás, hibaállapotok, nyitászárás, vagy valamilyen átjelzendő üzenetet tudunk generálni ezzel. A kimenetekkel pedig azt tudom beállítani, hogyha szeretném a riasztórendszert ki- és bekapcsolni, akkor hogyan tudom ezt megtenni. A monostabil állapot ugye azt jelenti, hogy az időzítést követően vissza fog billenni ennek a kimenetnek az állapota, tehát itt lehet látni most, hogy 3 másodpercen keresztül lesz meghúzva. Ez elegendő ahhoz, hogy a riasztóközpontnak a kulcsos kapcsoló bemenetét aktiváljuk vele. A modul beállítások mobileszközök fülön be tudjuk állítani a csatlakozás adatait. Itt az első, hogy kiolvassuk a beállításokat, megnézzük, hogy nincs beállítva még készülék. Utána átállítjuk ezt a jelszót, hogy ne a gyári alapon maradjon, jelen esetben a 2468-at írtam be. Utána visszaküldjük az írás ikonnal az eszközbe, és ezt a QR kódot, hogyha beolvastatom a készülékemmel, akkor fog összecsatlakozni az alkalmazás a telefonommal. Nyilván a készülék operációs rendszeréhez szükséges alkalmazást előtte le kell tölteni, ezt telepítettük. A mobileszközök beállítása előtt nagyon fontos, hogy a funkciók és jogosultságoknál a felhőhasználat engedélyezve legyen, ekkor fog fölengedni a szerverre. Felhasználó névnek jelen esetben azt fogom beírni, hogy teszt, majd ezt követően a telefonon beütjük a hozzátartozó jelszót. Miután beolvastuk a QR kódot, az eszköz nevének pedig megadjuk azt, hogy Ecoline Pro. Innentől kezdve a modul készen áll, tudjuk élesíteni, tehát most, hogyha rányomok a képernyő ikonra, akkor a relé átvált. Lehetett látni ezt a 3 másodperces késleltetést, ameddig a relé aktív állapotban volt, és most be is kapcsolt a riasztórendszerünk. A funkciós jogosultságokban be tudjuk állítani azt, hogy kinek mire van jogosultsága, tehát itt az admin felületen milyen lehetőségei vannak, aki ezt a modult paraméterezni szeretné. Az állapotfigyelésben meg tudjuk nézni, hogy az eszköz milyen helyzetben van, tehát látjuk például azt, hogy hány volt feszültségről működik, látjuk azt, hogy a felhőkapcsolat csatlakoztatva van, a GSM térerő az kiváló jelen esetben, és azt is látjuk, hogy melyik szolgáltatóra hogyan csatlakozik, illetve ki tudjuk olvasni a SIM-azonosítókat és a beállításokat. A programozást és a teljes szoftvernek a használatát azt a TEL YouTube csatornáján meg tudjátok tekinteni, tehát ott lehetőség van arra, hogy a paraméterezést azt teljesen az elejétől végig kísérjétek. Az erre vonatkozó videónak a linkjét azt megtaláljátok a leírásban.